Hei, jeg heter Heidi Løke, og du ser på NSO TV. Készülünk a támadásra is, illetve a védekezésre is, miből kapjuk a több gólt, mire kell figyelnünk legközelebb, honnan kaptuk a gólokat, és megpróbáljuk úgy kivideózni, kielemezni ezeket a szituációkat, hogy mi tudjuk irányítani ezeket a helyzeteket, és hiába ők támadnak, mi a védekezésünkkel tudjuk őket irányítani. Nem tudjuk, hogy mikor kinek hogyan jön ki a lépés, mi a saját játékunkra készülünk, nyilván tudjuk az ellenfélnek a hibáit, de a saját játékunkat kell játszani ahhoz, hogy győzni tudjunk. Nagyon sok viccet hagytunk ki az első fél időben főleg, úgyhogy ezeket próbáljuk edzésen is, meg utána meg fejben átbeszélni.